apám főjegyző volt, én ugye egyházas harasztiban születtem. Ott volt ugyanis a nagyapám, Horváth Antal, református pap. Az anyám ugye református paplány, visszamenőleg ott a sorra bölcskérő, tanítók, hogy mondjam, prédikátorok, ez az ág megy, az egyik nagy-nagybátyám, szóval a nagyapámnak a testvére, az a pápai teológián tanított. Szóval mind ilyen teológusok, református papok voltak. Az anyai ágon viszont a Nagygalambfalváról származunk, ugye Nagygalambfalva, amit úgy szoktak ugye mostanában egy köztudomású, mert olyan sokat és mindenit szerepel a Kányádi Sanyi. Kányádi Sanyi szintén Nagygalambfalvi. A templom toronyban, ahol a harangok vannak, ott a gerendára két név van fölírva. Az egyik az Kányádi, a másik pedig a Feleki. Ez a Feleki az az én szép apám, mert a fél falu Kányádi, a másik fele az pedig a Feleki. Ez itten az a református templom, ahol engem is megkereszteltek. Én 1929-ben születtem. A Ravasz László abban az időben, ugye ő a Dunamelléki Egyházkerületnek lett a püspöke, és ő lelkiismeretesen minden egyházközséget meglátogatott. És amikor éppen lent volt ott, akkor én valamikor 29. december környékén jártoljottam lent, hát ugye alig egy-két hónapos gyermek voltam, úgyhogy ez volt nekem a Ravasz Lászlóval való első találkozásom, akkor az nagy tiszteleti úrnak az unokáját megáldotta. A kőszegi Hunyadi Mátyás katona iskolát, ez ugye nem más, mint ahol 10 évvel, 12 évvel korábban ott. Hát 23-ban, az Ottlik. Az Ottliknak az iskola határon. Így van, tehát te ugyanannak a padjait koptattad. Az egésznek a mentalitása egészen más volt, mint amit én akkor talán nem volt ez tudatos bennem, de azért egy év után azért már rájöttem arra, és akkor próbáltam valahogyan a szüleimmel is, először nem ismertem megmondani, éppen akit itt mutattam, az anyusnak, a nagyanyámnak, annak mondtam először, hogy én azért szeretném otthagyni ezt a katonaiskolát. De kiderült, hogy ez a katonaiskola, ez teljesen ingyenes volt. Nagyszerű kiképzést kaptunk, szóval nagyszerű tanáraink voltak, tényleg jó tanárokkal én találkoztam ott. Jó, minden teljes ellátásunk volt, szóval semmi ilyen nem lett, de ha valaki ki akar lépni, akkor meg kellett téríteni az egész addigit. Akkor már két évvel már jártam ott, amikor végre évvel előmertem, ott kell maradni. A katonaiskola fölkészítette engem az elkövetkezendő évtizedekre. Apámat internálták akkor, amikor a nyilasok kerültek uralomra. Akkor már a zsidó vagyonokat zárolták. Pár nappal utána megjelentek bizonyos, Ádám Antal volt ottan máskülönben a nyilas pártnak a vezetője, megjelent, hogy ő volt valamikor a Hirschfeldnek, vagy valamelyik zsidónak a segédje, hogy a jegyző úr azonnal adja át ezeket a zsidó vagyonokat, adja át a nyilas pártnak, és neki. Hát apám pedig azt mondta, hogy kérem szépen, én csak akkor adhatom át, hogyha erre valamilyen, nem tudom, rendelkezést kapott, szó se lehet róla. Erről egészen addig nem is lett semmi szó, amíg a nyilasok nem is kapták meg, nem törhették föl az üzleteket, és nem vehették birtokba, amíg apám ott volt.
Na hát akkor aztán az apámat szépen fogták el. Elvitték, bekerült először Pécsre, ottan az egész közigazgatás, nem tudom, az Alispántól kezdve, ottan a pécsi polgármester ezekkel volt együtt. Még én látogattam ott, mert egy ideig bent a jezsuitáknak, a gimnáziumának az alaksorába ott tartották, amelyiknek a felső emelete német hadikórház volt. Úgy jöttünk ki a háborúból, hogy fogalmunk se volt arról, hogy a szüleink hol vannak, mert az anyám az vidéken volt valahol, tudtam, hogy azért az a húgommal együtt azért nem maradnak ott a sejéle jegyzőlakban. Apámról nem tudtuk, hogy végül is megszabadult-e a táborból. És akkor a háború okozta helyzet, és az iskolaváltás után te Pécsre kerülsz a gimnáziumba, a Széchenyi István gimnáziumba. Igen, ahol máskülönben én az első évet is ott végeztem el. Tehát egy teljesen ismerős. Igen, folytattam, úgyhogy én akkor érettségiztem 1948-ban, amikor lassanként a kommunisták úgy rátelepedtek, és akkor a mindent megragadtak arra, hogy valahogyan züllesszék a gimnáziumot. A népi kollégiumok is benyomultak oda, és nem az, hogy építettek volna valamit, hanem egyszerűen próbálták azokat a közösségeket, amelyek ottan azért mégiscsak kialakultak, azokat úgy teljesen szétzilálni. A pedagógiai főiskolán én csak fél évet végeztem. És a pedagógiai főiskola után mentem a teológiára. Kelemen Lászlónak hívták, később itten a Pszichológiai Intézetnek lett az igazgatója. Az volt a MÉF lélektani, talán nem tudom, mi volt a címe, de valamilyen lélektani professzorunk, szóval itt tanultunk lélektant, és föladott egy ilyen önmegfigyelés, vagy valami ilyesféle volt a dolgozat. Ugye megírtam ezt a dolgozatot, és az elején megírtam azt, hogy sokkal tárgyilagosabban tudok úgy írni róla, hogy ez nem első személybe írom meg, hanem más vagy a harmadik személybe. És egy ilyen kis novellát kerekítettem arról, hogy valaki, talán egy fiatal ember, egy találkára megy egy lányjal, és ezzel kapcsolatos kérdés, hogy mi mindenre gondol, ez az ilyen belső monológgal próbáltam megoldani. Utána kiosztották, és előtte értékelte a tanárot, a Kelemen László, és akkor elmondta, hogy milyen ezek kaptak, nem tudom, ilyen jegyet kaptak, olyan jegyet kaptak, egy-kettőt megemlített, és amikor én már nagyon el voltam azért kenődve, mert a fene egyen még, hát azért mégiscsak én azért ezt ambicionáltam. Ezt, és amikor elmondta ezt az értékelést, és akkor utána mondta, és most szeretném megkérdezni, mert volt egy dolgozat, de ki az az Albert Gábor? Akkor fölálltam én, mert ez olyan kitűnő dolgozat volt, és sose látom magát, itt én a leghátsó sorokba ültem mindig. Talán ez volt az első olyan babér, amit mint író szereztem. Amikor én a teológiára oda kerültem, akkor olyan szellemi, hogy mondjam, áramlatokkal kerültem én kapcsolatba, ami egész életemre kihatással volt. És a Bíbó Istvánnak a Válaszban megjelent politikai, történeti, elemző tanulmányai egészen más perspektívába tárgyalták ugyanazokat a kérdéseket, amelyeket természetesen a családban is beszélgettünk róla. Ámulva olvastam ezt, hogy a békeszerződésről ilyen formában lehet írni. Akkortól datálható az én ismerettségem Németh Lászlóval is, akkor a másik ilyen volt a Ravasz Lászlóval való találkozás. Ravasz László minden héten csütörtökönként exhortációkat tartott, egy ilyen magasrendű gondolkodásba vezettek be, és nem csak egyszerűen ilyen
erkölcstani és hittételek, hanem magatartásformák, emberi magatartás. Amikor én a bölcsészkarra bejutottam, akkor talán sokkal érzékenyebb voltam az irodalom iránt, és sokkal jobban éreztem magát az irodalmat, mint amikor végül is azt a négy évet és köztük azért sokszor borzasztó, unalmas és szellemtelen, hogy előadásokat az ember hallotta, hogy valójában előtte érzékenyebb voltam én magára, az irodalomra, de azért ezt a, amit Németh László és ez az egész Bibó Németh László kör azért talán valamit megőrzött bennem, és valamilyen kis antidótum volt bennem, be voltam oltva ellene, hogy azért nem tudtak szerintem megrontani ezek alatt, az évek alatt. 13. vizsgaként, amikor a harmadik évben újra próbálkoztam, végül is a bölcsészkarra fölvettek. Az ELTE-n én akkoriban nem régen indult, egy ilyen elit szaknak voltam ugye az én képviselője, vagy abban jártam, ez pedig nem volt más, mint a magyar irodalom, nem csak magyar irodalom, hanem más és más, könyvtárszak. Hát ott találkoztunk mi valójában Zsuzsával. Úgyhogy amikor már arra került a sor, hogy választanunk kellett állást, hogy hova kerülünk, na hát én szerettem volna azért, hogyha Zsuzsa is itt maradt Pesten, és hogy én is ott maradjak városba legalább, ahol ő is élne, hogy az legyen, nem tudom, bennünket ez szétszakítson. A Széchenyi könyvtárban volt egy hely, ahol a Valdaffer Eszter, ugye a nagy Valdaffer családnak az egyik tagja, aki ottan a igazgató helyettes volt, az megkérdezte tőlem, hogy egy kicsit ilyen renitensnek tartottak az egyetemen, hogy ha megígérem neki azt, hogy 5 évig ott maradok. Én akkor azt mondtam, hogy jó, rendben van, 5 évig biztos itt maradok, addig nem megyek el, maradtam 10 esztendeig. Így kerültem be a Széchenyi könyvtárba, amelyik szintén egy nagyon jó volt, mert ott kezdődött ki kistályosodni azok a barátságok, amelyek életem végig, a mai napig is megvannak. Ott ismerkedtem meg, mint könyvtárossal, például a Jékeli Zsolival, amelyik az ő haláláig tartott. Ott szövődött a kapcsolatom Vízkeleti Andrással, aki nagy cserkész volt, és nagy vízi cserkész volt, és ő volt az, aki engem végül is beavatott az kajakozás, evezés világába, közösen hajót építettünk. Ez volt mondjuk egy ilyen csomópont, egy kialakult egy ilyen baráti kör is, amelyik a mai napig egyik ilyen, a életemnek egyik ilyen biztos bázisa. Feleségem bekerült a rádióba. És amikor oda került, akkor volt a Zrínyi Miklósnak egy ilyen évfordulója. Hanyadik évet írunk? 54-et írunk. Zsuzsa, azzal a forgatókönyvvel, amit a kezébe adtak, nem volt nagyon elégedett, és azt mondta, hogy neki viszont van egy kitűnő ajánlata, egy remek, erre rátermett férfiú, és itt jössz be te a képbe, ahogy ezt szokták mondani. Akkor már minden lazult, és azért már lehetett, hogy mondjam, arról is beszélni, amiről Zrínyi is beszélt, hogy ne bántsd a magyart, ugye a Török Áfium ellen való orvosságnak gyakran ezen a címen adták ki, hogy ne bántsd a magyart, és én próbáltam egy olyan szöveget adni,
amelyik úgy saját maga sodorja afelé, hogy végül is megfogalmazódjék azt, hogy senkire nem várhatunk, és senkitől nem várhatunk semmit, mert ez a lényege ugye a nebánsa, hanem csak saját magunk erejéből tudunk megújulni, és ez volt valójában az 56-ra való fölkészülésnek az egész időszaka. Solymosi Ottó rendező volt az, aki ezt megrendezte, és ő mondta többek között, hogy hát ez, gyerekek, olyan, hogy itt valójában a Nemzeti Színháznak a kórusát kellene megkérni, és a kórus mondja bizonyos részeket, mert ez olyan mintha egy kórus lenne. És ezt a műsort, hogy maga Kodály maga is megírta, hallgatta a rádión, és akkor érezte, hogy ez olyan, hogy ebben egy nagy kórus fantáziát lehetne írni. Hozzá kell tennem, mert ilyen kórus fantázia szinte egyedülálló a zeneirodalomba, amilyen aztán végül is a Zrínyi szózata lett, és amit először a rádióban mutattak be, és amikor a rádióban bemutatták, akkor a rádió újságban ő Kodály nyilatkozott erről, hogy ő ezt végül is, ugye most nagyon jó, hogy a rádióban mutatják be, mert valójában a rádiótól kapta ő ezt az indítatást, amikor hallgatott egy Zrínyi műsort. Hát mondom se kell, hogy rendkívül boldog voltam én, boldog volt Zsuzsa, akkor már házastársak voltunk, és nagyon boldog volt a Solymosi Ottó is, hogy kérem szépen, itten valójában a rádió volt az. Ennek a bemutatóján ott ültünk a Zeneakadémián, és amikor kijött Kodály, megtapsoltuk, akkor valahogyan egy kicsit úgy is tapsoltuk meg, mint akik azért nekünk azért sokkal több közünk van ehhez a műhöz. 1956 nyarán találtak egy beszűrődést a tüdőmben. Mindenki rendkívül sokan ugye irigykedtek, hogy ez most egy ilyen igazi varázshegy lesz. Most te bevonulsz valamilyen szanatóriumba, és ottan, nem tudom, megírhatod a nagy művedet, vagy valami ilyesmit, ebben ércelődtek. Szeptember elején, akkor bevonultam a budakeszi szanatóriumba, borzasztóan, hogy mondjam, sajnáltam, mert olyan események jöttek egyik a másik után. Az egész idő alatt, amikor a Petőfi körök mentek, hogy mondjam, a rádión keresztül, amit hallgattam, áprilisban szabadultam a budakeszi szanatóriumból. Úgyhogy én semmiben nem tudtam, nagyon nagy bánatomra, semmiben nem tudtam részt venni, úgyhogy mint egy fehér galamb úgy kerültem vissza a Széchenyi könyvtárba. '55-ben születik meg az első publikációd Németh Lászlóhoz kapcsolódóan. Utána sorba jönnek a kritikák, recenziók a kortársban is, másutt is. És jön az első novella a jelenkorban. Mi visz téged a szép irodalom felé? A novellában jobban meg tudtam írni azt, amit szerettem volna, mint tanulmányba is, ilyen társadalmi jellegű tanulmányba. Első kötetem az albérleti szobák 1966-ban, amit nagyon, nagyon szívesen fogadott tényleg a szép irodalmi kiadó. Szeretem is azt a kötetet, abban egy-két könyvtárosi élmények, egyetemi élmények dominálnak. Jobbnak tartom az utána következő kötetet, az Isten tagadót. Ez szerintem az egyik legjobb kötetemnek tekintem. Az Isten tagadó volt az, amelyikben egy görög témát dolgoztam föl, mégpedig Neoptolémosznak ez a történetit, amelyik azért is érdekes nekem, és azért is szeretem, mert amikor ez megjelent, én már jó viszonyban voltunk, mert nem csak én, hanem Zsuzsa is, Vörös Sándorral.
És akkor Vörös Sándornak elvittem ezt a kötetet, a Vörös Sándor mindig elolvasta, és mindig alaposan foglalkozott vele. Fogta az novellából, az Isten tagadó című novellából minden tizedik szót kiírta magának. És akkor egy idő után, ez már akkoriban volt, amikor nagyon beteg volt Devecseri Gábor. És a Devecseri Gábor halálakor, akkor fölhívott Vörös Sándor, hogy hozzájárulok-e ahhoz, hogy ő az én betű, az én novellámnak a szavaiból összeállított egy verset. És valóban így is jelent meg az összegyűjtött műveibe, hogy hátul a jegyzett anyagban még egy verset írt nekem, most azt nem emlékszem, hogy melyik novellámból is, amelyikből szintén Albert Gábor szavaiból állítottam össze ez a Devecserinek a halálára egy ilyen töredékes, és pontosan az, hogy ilyen összetört élet, mint hogyha egy összetört gondolatok lettek volna azok. Összefüggés alig van a szavak között, csak egyszerűen a hangulatuk olyan, mert ez is ugye a trójai háborúról szól. Úgyhogy ezért nagyon kedves nekem végül is ez az Isten tagadó. A másik, amit most itten, akkor én beteg lettem. Beteg lettem, mégpedig véletlenül engem beoltottak hepatitisszel, és kórházba kerültem. Egy évre kivontak engem a forgalomból, otthon maradtam betegen, és valahogyan ez ennek az élménykörre tulajdonképpen volt az, ami engem ennek a regénynek az írására ösztönzött. Én azt szerettem volna, hogy az legyen a címe, hogy minden egészség kútfeje. Ez Lawrence Sternnek az egyik passzusában ír erről. Illés Endre azt mondta, hogy a címadás az nem az írónak a privilégiuma. Mi nem adhatjuk ki azt, hogy minden egészség kútfeje, mert akkor mindenki azt hiszi, hogy valami egészségügyi tanácsadó. És akkor mondták, talán ő találta ki egy kagylóhéjban. Én utána végül is, ugye ez egy ilyen betegszoba, vagy egy ilyen elkülönítő, egy ilyen járványszobának a léte, erről szól. Ezért a második kiadásban ezt a címet adtam, hogy a CED gyomrában, mégpedig abban az értelemben, hogy ez az elkülönítés az, amelyik egy olyan jellegű, ahol valójában én ebbe a betegség és ebbe az elzártságba vagyok, és itt születik meg valójában maga a gondolat, hogy ez egy kicsit, remélem, hogy egy ilyen metafizikusabb távlatot ad magának a történetnek. Mintha a te hőseid nem tudnának átlagos hősök lenni. Valahogy a rendkívüliek érdekelnek. Én azt érzem. Elég alaposan nézik, és elég mélyen is differenciáltan próbáljuk megnézni, akkor nincsen átlagos szinte. Különös csoda tulajdonképpen mindenki. Szóval én nem... Hol vannak azok az oszlopok? Ez valójában 56. És az 56 várása. Az új kiadásának ezt a címet is, ezt az alcímet adtam, hogy a Sámson félelmei. Akkor biztos, hogy nem engedték volna, amikor megjelent. Ez talán egy kicsit azt a perspektívát is, hogy mondjam, erősíti, amelyikben én szeretném helyezni ezt a könyvet, hogy ez a Sámsont, amikor vaksámsont, amikor elviszik a, és amikor már kinyílt újra a haja, és elviszik egy ilyen nagy népünnepére, ahol mindenki szeretné látni, hogy ezt a nagy néphőst, hogy mi történik, hogy milyen, hogy játszanak vele, és hogy milyen eset, elmegy oda, és akkor ugye két ilyen kísérője, vagy egy kísérője van, és amikor beviszik ebbe az óriási terembe, akkor ezeket a kísérőit kéri, hogy hol vannak azok az oszlopok, amelyiket megragadhatok, és amikor megragadja ugye ezeket az oszlopokat, akkor összedönti az egész épületet, és akkor sokkal több ember
sokkal több ellenség, filiszteus pusztul el ebben az utolsó mozdulatában, mert ő maga is ugye természetesen elpusztul, mint egész élete során, egész ugye nagy hős és nagy harcos volt, és úgy éreztem, hogy ez a könyv is pontosan ezt a fogást keresi, és én merem remélni, vagy remélem azt, hogy valahogyan talán ez a könyv is hozzásegített ahhoz, lehet, hogy másokat nem, egy-két olvasót talán igen, engemet biztos ahhoz, hogy valahogy jobban lássam ennek a borzasztó rendszernek a szörnyűségeit, és valahogy egy kicsit nyilvánvalóvá tegyem azt, hogy valahogyan ez a kötelességünk nekünk is, hogy ezt a oszlopokat megkeressük, hogy melyek azok, amelyeket itt nekünk meg kellene ragadni, mert utána talán mégiscsak jobb valamilyen. Az ember szemléletemben is, és a szép irodalmi munkáimban is ezt a több oldalúságot, ezt a időbeli elcsúsztatásoknak nem öncélú, hanem egy bizonyos szituációkat magyarázó, és ilyen bonyolultabb szerkezete, ez az, amit nem nagyon tudott a magyar irodalmi közvélemény igazán befogadni. A magyar erősen torzító közvélemény egyszerűen kitagadja magából azokat, akik próbálják a holdnak a másik oldalát is, nem tudom, megvilágítani, vagy megnézni, hogy ott mi történik. Egyszer nekem egyik irodalomtörténész mondta, hogy Gábor, vedd tudomásul, hogy a magyar irodalomba csak csoportosan lehet valami, nem tudom, a kanonizációt elérni. Magányos merénylők, azokat nem méltányolják. Van egy ilyen belső élet az irodalomnak, van 9-ek, 5-ek, 3-ak, 4-ek, ezek, amikor csoportosan jönnek, ezek ezt elfogadják. Ha valaki külön áll, azt nagyon nehezen. Én viszont valahogyan alkatilag valahogy erre a csoportosulásra úgy valahogyan nem voltam alkalmas. Én a 70-es évek környékén valahogyan úgy éreztem Pesten, hogy elfogyott körülöttem az oxigén. Már megjelent jó néhány kötetem, talán 4 kötetem megjelent már abban az időben, novellás kötetek, amelyeket viszonylag jól is fogadtak, de valahogy én vidéki ember lévén szerettem volna ebből a környezetből kiszabadulni. Unokatestvéreim házasság révén kapcsolatba kerültek sváb családokkal. És egy ilyen sváb-magyar lakodalmon voltam lent, és akkor jutott eszembe az, valamit lehetne erről írni. Feleségem dobozit megkereste, a rádióból ő ismerte jól ezeket az embereket, hogy nem lehetne valamit a Magyarország fölfedezése sorozatnak, akkor már jó egy néhány kötete megjelent, hogy ebben a sorozatban esetleg a németeknek és a magyaroknak a megbékéléséről, erről lehetne egy ilyen szociográfiát valamit írni. Endrőc falu, ez az Endrőcről van szó, a 90%-a sváb. 60-as években, amikor volt a népszámlálás, egyszerűen csak 3-an merték magukat vallani. Oly mértékű volt a német nemzetiségnek a megfélemlítése, és hát tegyük hozzá, azért azt tudomásul kell venni, hogy a 1945 után azért a német nemzetiség is elvesztette itt még az állampolgárságát is. Szóval ugyanazokat a ugyanolyan retorziónak voltak itten kitéve, mint amilyen retorzióval éltek fönt a fölvidéken a magyarsággal szemben. És akkor megemlítették azt, hogy itt vannak a bukovinai református székelyek Hidason, hogy próbáljam meg azokkal. A
bukovinai székelyeknek a története szorosan összefügg a itt lakó németségnek a történetével, nem beszélve arról, hogy éppen hidasi származású volt az a bas Volksbund vezető, akit végül is ki is végeztek. Hegedűs Loránd volt akkor a hidasi református tiszteletes. Amit tudott, nekem elmesélt a egyházának a tagjairól. Azt mondta, hogy pár házzal odébb lakott Pipás Balog nevű Józsi bácsi, hogy elvisztek oda, és ő mindent el tud majd mondani neked. Hát sokkal többet el tudott nekem mondani, mint amit a Hegedűs Loránd egyáltalán gondolhatott volna. És ez a Pipás Balog Józsi bácsi volt az, aki nekem végül is az életemet ottan megszervezte. Olyan értelemben, hogy ott mindenhova, Kakasd, akkor az összes ilyen település, amelyiket úgy el lehetett érni, és ő gondolta, hogy valami érdekeset tudnak elmondani. Én az erre vonatkozó irodalmat hanem teljesen földolgoztam, és utána egy hétig lent voltam, akkor följöttem Pestre, akkor mindennek utána néztem, és utána újra lementem. Így jártam leföl Hidas és Pécs, illetve Budapest és Pécs között. Még hozzá kell tennem az, hogy itten óriási előnyöm volt nekem az, hogy én a Zenetudományi Intézetben dolgoztam. Ugyanis a Zenetudományi Intézetben nagyon nagy volumenű anyagot találtam, amit pontosan Hidason gyűjtöttek. Leírhatatlan annak a hatása, amikor én ugye magnómmal lementem, és akkor két-három embert elhívtam, akikről tudtam, hogy szeretnék tőlük valamit beszélgetni, és akkor Jóska bácsi megszervezte nekem. És akkor föltettem a magnómra az Ömböli Józsi bácsinak, az édesanyjának az énekét. Egyszerre majdnem, hogy azt mondom, hogy családtagnak érezte. Ez hihetetlen bizalmat ébresztett irántam. Három embernek szerettem volna én ezt a könyvet megmutatni. Anyám pár hónappal előtte megjelent. Ilyésnek szerettem volna, mert ő tudott róla, hogy ezért ez készül, és a Szabó Zoltánnak, akivel én kint Londonban találkoztam, Szabó Zoltánnak ugyan tulajdonképpen elküldhettem volna, mert még 3/4 évig utána élt, tehát Ilyés ugye meghalt, úgyhogy ez a három ember, ez nem láthatta. 83-ban jelent meg. 83-ban, mégpedig képzeld el, 83-ban, december, nem tudom, 27-én. Nem igaz az, hogy nem készült volna el, nem tudom, 3 héttel előtt, hogy a karácsonyi könyvvásárra, és akkor mondták neki, hogy Gábor, örüljünk, hogy megjelent, és nem akadékoskodott senki se. Ez egy olyan időpont, amikor nem törődnek vele, úgyhogy semmi gondol. Igen. A legrázósabb kérdése a fölvidéki kérdés volt. Az egész Szudéta vidékre való kitelepítését a magyaroknak is, hogy milyen körülmények között, és milyen vasúton szállították oda, és mint a rabszolgákat úgy adták el az ott lévő gazdáknak. Szóval az egy borzasztó az egész fölvidéki. Hát a Benes dekrétumokról ugye nem is beszélek, én voltam az első, aki végül is a Benes dekrétumokat itten egy kicsit megpiszkáltam. Nagy kirohanásokat rendeztek a szlovák történészek, hogy ők ezt barátságtalan cselekedetnek tekintik, hogy ezt egyáltalán Magyarországon kiadták. Mert jobbra megyünk majd itt a főutcán, és akkor majd aztán ott majd lassan menjünk majd. Tehát itt jobbra. Itt lesz majd mindjárt jobbra a református templom. Itt álljunk meg valahol? Nem, menjünk még tovább, ottan előtte meg lehet állni. Ez vagyunk mi, ez a miénk. Ugye nem véletlen. Igen. Ez igen, az egészet ugyanis a teljesen saját erőből. Jó
már tiszteletes az, hogy keresek. Ja, kezdi csókolom. Jó napot kívánok. Kezdi csókolom. Isten hozta magukkal. Megérkeztek. Ja. Úgy várjuk már magukat. Ja, azt mondták, hogy korán indulnak. Nagyon szépen köszönjük. Nagyon készül. Tulajdonképpen amikor a székelyek ide települtek 45 tavaszán, akkor a német reformátusoknak a templomát kapták meg. És azt használták egészen 2008-ig, amíg az új templomunkat fel nem szenteltük. Akkor azt én ismertem, mert ott a Heget és Loránt abban így van. Abba ott szolgált, hirdette ott szolgált, az igét. Ott szolgált 20 éven keresztül. És amikor elkezdtük építeni a templomot, illetve elkezdtük tervezni, akkor kerestük a helyet, hogy hol lehetne megépíteni a templomot. Sok variáció szóba jött. És akkor eldöntöttük, hogy mégis a legjobb helyen a parókia mellett. 2007 kora tavaszától kezdve, advent végére állt a templom szerkezete, egész föl a toronyig, és 2008 novemberében szenteltük fel. Hitben épült, mert valóban hinni kellett az Úristen segítségével, hogy meg fog épülni, és hogy a hozzávaló is kirendelődik. Azt mondtam a presbitériumnak, hogy ha összefogunk, amink van, azt adjuk, mi magunk is adakozunk, és imádkozunk, akkor ez a templom meg fog épülni. És az 50 ezer forintból 66 millió lett 18 hónap alatt. És akkor összefogással épült a templom, hogy azóta is ez egy csodálatos emlék mindannyiunk életében, szinte az egész falu életében. Lépéstől lépésre minden kirendelődött. A 66 millió úgy jött be, hogy a jószívű adakozók adományaképpen elég volt a templom építésünk. Tehát én pontosan ezt éreztem én is, és ez ad valahogyan reménységet nekem arra, hogy ez nem egy ilyen csak egyszer megtörténő csoda, ez talán az egész országra is valahogy kihathat, és ha ilyenek előfordulnak, akkor talán mégiscsak van értelme az életnek. Ezért is tettem bele a kötetembe, mint egy nyitóként ezt a hidasi példát, amelyik a kötetembe úgy szerepel, hogy a gondjaim, és a legvégén, pontosan a reménységeim között az, hogy igenis, hogyha ilyenek előfordulhatnak, akkor a gondviselés azért nem hagy bennünket el. Amikor a vendégek érkeznek, nagyon sok csoport látogatja a templomunkat, bejönnek és mondja, jaj, de szép, ez a sok fa. Sokan csak elmennek a hatoson, és meglátják, és visszafordulnak. Ja. A második kiadás megjelenése volt az, amelyik sokakat ráébresztett arra, hogy sajnálatos dolog, hogy még most is időszerés, az abba érintett problémáknak a nagy része nem került át a köztudatba. Most is még érdemes második kiadást készíteni belőle. Sajnálatos módon a második kiadás annak idején nem született meg. 1986-os írószövetségi szereplésem, és ez nem tette lehetővé, hogy második kiadása megjelenjék. Azon a közgyűlésen akkor még azóta darabjaira hulló ellenzéki kerekasztal írói közös platformon vettek részt, és közösen, látványosan is egymás mellett ültek, Mészöly Miklóstól, Sánta Ferencig, Csóra Sándorig, és Konrád Györgyig, és sorolhatnám. Tehát ebben a millióban mégiscsak egyszer csak váratlanul jön a te felszólalásod. De én ezekkel az egész társasággal nagyon jóban voltam. Szóval én ilyen baráti kapcsolatom volt mindig velük, de erről ők nem tudtak, hogy én szeretnék valamit elmondani. Teljes, hogy mondjam, sajtózárlat volt, és oda be se léphetett senki se. A sajtó nem is vett részt az 86-os közgyűlésen. Ott csak a írószövetségi meghívóval lehetett bemenni, csak az írószövetségiek. Úgyhogy ez, de
ott mindent el lehetett mondani. Na most én megvallom, hogy én csak utólag értesültem arról, hogy valójában bizonyos kompromisszumot kötött azért az Írószövetség a Beresz Jánoson keresztül, nem tudom, a hatalommal. Beresz János külön Kádár elvtársról engedélyt kapott arra, hogy előtte beszéljen Csóri Sándorral. Akkor a Tiszatájjal kapcsolatosan egy ilyen memorandumot fogadott el az Írószövetségnek, én nem tudom, valamilyen bizottsága. Akkor ezt a memorandumot, amit aztán a Kisgyé Csaba olvasott föl máskülönben, ezt a memorandumot elküldték előtte, nem tudom, 3 nappal elküldték a központi bizottságnak. Úgyhogy valójában a Kádárék és egyáltalán a párt, az tudta, hogy itten valami készül, azt nagyon jól tudták, hogy majd Csurka megint okvetetlenkedni fog, nem tudták, hogy fölgyullad az ecsedi láb, hogy föl fog gyulladni, hogy arra számítottak, Mészőre is számítottak, hogy valamit azért majd Mésző is fog valamit mondani, de valójában, ahogy ezt Beresz János később elmondta, hogy mi végül is megegyeztünk az Írószövetséggel, hogy különösebb ilyen élesebb hangok azért mégsem lesznek és elfogadható. Ennek ellenére azért a Beresz János biztonságképpen azért elhozott magával egy papírt, hogy nem tudom, fölfüggesztik ha valami nagy botrány lesz, akkor fölfüggesztik az Írószövetségnek a további működését. De mondom, mindenről én akkor nem tudtam, csak később az ezzel kapcsolatos irodalomból. Úgyhogy én, mint egy magányos merénylő, mentem föl oda a pulpitusra, ők ottan unalmasan, álmosan ottan néztek körül, hogy na most még ezt is meg kell hallgatni, még egy lesz, és akkor nyugodtan haza mehetünk. És akkor elmondtam ezt a beszédet, amelyik nem több, egy ilyen, azt hiszem, négy vagy öt nem túlságosan sűrűn írt oldal, de abban végül is minden benne van, és a lényege az, hogy valahogyan az előző korszakoknak a Horthy korszakban élő, és akiknek tényleg gondolkodtak, a magyarság sorsáról gondolkodtak, megvolt az a reménység, hogy talán valami mégiscsak kialakul itt, vagy nem tudom, demokrácia, vagy egy valami fordulat lesz, és megtörtént ez a fordulat, és végül is itt vagyunk, és egy reménytelen helyzetben se célja nincs, amit nem csinálnak, csak egyszerűen kivárásra dolgoznak arról, hogy majd valahogyan mégiscsak rendbe jönnek a dolgok. Hát én úgy éreztem, hogy tényleg katasztrofális helyzetben vagyunk, és ha nem is szerepel benne az, hogy tulajdonképpen a kormánynak most mindjárt le kellene mondania, és az egész eddigi politikájuk egy csőttömeg, de azért lényegit tekintve pontosan ez volt benne. Én egy óriási nyomás alól szabadultam, nem mint hogyha a politikai nyomás nem nőtt volna ott, de egyszerűen az én erkölcsi nyomás, ami a hallgatás, mert a hallgatás azért végül mégiscsak az embert gyanúsá teszi, hogy végre kiraktam én azokat a lapokat az asztalra, ami engem eddig is irányított, és ezután is irányítani fog. Úgyhogy 1986 az életemnek tényleg egyik ilyen fordulópontjának is lehet tekinteni. Kértek, hogy Gábor, nagyon jó lenne, hogyha belépnél a pártba, mert akkor itt tudnánk alakítani egy ilyen szervezetet, olyan szervezetet, és akkor ki tudnánk nyomni itten egy-két ilyen embert, mondom, ne haragudj, én ebben semmiképpen se akarok. Változnak az idők,
változnak az idők, utána nem tudom, 10 évvel ugyanaz jött, hogy Gábor, beléphetnél a Rotary klubba. Te, én nem léptem be annak idején, amikor te hívtál, hogy a pártba lépjek be, én most a Rotary klubba se akarok belépni. Úgyhogy ez az idők, tényleg így változnak az idők. Én igyekeztem olyan maradni, máskülönben ez, hogy olyan maradtam, mint amilyen voltam, ez akkor írtam le ezt magamnak, amikor 9 hónapig a lapnak, az Új Magyarországnak voltam a főszerkesztője, amelyik nyílt vállalását jelentette bizonyos társadalmi, mondjam is, hogy igazságoknak, vagy nem tudom, társadalmi tényeknek, vagy egyáltalán mozgalmakkal való azonosulás, akkor én ezt úgy éreztem, hogy nem mondhatom azt, hogy kérem szépen nem, mert nekem az volt a véleményem, hogy ha én annyira hiszek, és elhiszem azt, hogy hogy egy igaz ügy mellett állok, akkor nem kell mindenre reagálnunk nekünk, hanem ha tényleg biztosak vagyunk benne, akkor megyünk és mondjuk, és mondják csak, de nem kell állandóan, mert ez a lapnak az arculatát állandóan megváltoztatja, hogyha én minden egyes apró vagy nagyobb kihívásra azonnal válaszolni akarok. Amikor az Új Magyarország főszerkesztői posztjáról távozol, 92-től 95-ig a Magyarok Világlapjának lettél a vezetője és főszerkesztője. És már ugye szó esett arról, hogy a határon túli magyarokkal kapcsolatos érdeklődés, nos ez aztán tipikusan ide célzott, ennek az olvasóközönségnek célzott orgánum volt. Végül is lemondott a Magyarok Világszövetsége erről a lapról. És akkor kértek meg engem arra, hogy ennek a lapnak legyek a főszerkesztő, akkor nem is ez volt a cím, aztán én adtam ezt a végső címet a lapnak, és én szerintem nagyon jó kis lapot tudtunk egészen addig, amíg a kormányváltozás nem jött, és mindent nem tettek meg annak érdekében, hogy megbuktassanak bennünket, mert semmi támogatást nem kaptunk a idők folyamán. A lap végül is, végén már csak nem tudom, évente, az utolsó évben azt hiszem már csak 2 vagy 3 száma jelent meg. Én nagyon sajnáltam, és valójában azt sajnáltam igazán, hogy ez idő alatt a Magyarok Világszövetsége 3-szor indított lapot, és mind 3-szor, nem tudom, 3 vagy 4 hónap múlva csődbe jutott a lap. A Sok itt a baj, uram című eszékköteted most jelent meg a könyvhétre. Ez 3 ciklusra nem fejezett szót használnék, mert mindegyikben több eszé található és olvasható. Az első a gondjaim, a második a társaim. Én a harmadikból szeretnék egy írásra rákérdezni. A harmadiknak ugye az a címe, hogy reménységeim. És ezen belül is azt szeretném, hogyha a kultúrával foglalkozó írásodról beszélnél. A kultúra mindig pozitívum. Tehát a kultúra sohasem negatívum. Ami negatívum, az valójában is kérdés, mi a negatívum? És itt jön be az életnek a principiuma. Ami a kultúrán belül, vagy egyáltalán a gesztusokon belül, és egyáltalán minden emberi megnyilvánuláson belül az életet támogatja, az a kultúrához tartozik. Amelyik nem, az egyszerűen le kellene hántani. És mindennek a próbája valójában az, hogy kérem szépen, ez ilyen vagy olyan amolyan jelenség,
ez valójában a továbbélés, mert a továbbélés az nem természetes a kultúránál. Szóval éppen ezt itten leírom, a kultúrák elhaltak, meghaltak, elpusztultak. Ez egy isteni kegyelem, hogyha valamelyik kultúra megmarad. És hogy maradhat meg? Csak akkor maradhat meg, hogyha csak azokat tekinti alkotó elemének, és azt támogatja, amelyik ezt az életet támogatja. Az életet pedig a közösségben van. Közösség. Mátki András, Lakatos István. Méri Ráció, Domondos László. Péter Pál kiadó, Lővei Lilla, Váradi Péter. Pont kiadó, Albert Gábor. Püski kiadó, Domonkos László, Juhász György, Rozsnyai Ágnes. A közösségi kultúrának egy ilyen összefoglalás ez a pár oldal, ez a kultúra. Ha valaki ezt igazán megérti, akkor szinte nincsen probléma arról, hogy mi az, amit én nekem támogatnom kell, és mi az, amelyikkel nekem szembe kell fordulnom. Reményem talán az lehet, hogy az emberek tényleg megértik azt, hogy csak is a kultúrának ilyen szemlélete, gyakorlása tarthatja meg a mi közösségünket is. Ez a közösség természetesen lehet, ez a hidasi református közösség, tehát ennek van kisugárzása, ez a hidasi református közösség beépül a másikba, és én remélem azt, hogy a hidasi református közösségnek ez a vitalitása, ez nem csak a reformátusokra, hanem az egész hidasra kiterjed. Amikor valahol érzik, hogy itten élet van, és itt érdemes valamit csinálni, mert ennek van valami értelme, abban a pillanatban az emberek megváltoznak. Hogyha ilyen közösségek tudnának kialakulni az országba, akkor van remény arra, hogy nem tudom, tényleg az élet pártján vagyunk.